itt a Klebsberg kúriában is egy ötvös konferencián jó azt újra és újra elmondani, hogy a Magyar Művészeti Akadémia összművészeti akadémia, ahol a képnek, a formának, a szónak, a tárgynak, a mozdulatnak egyformán helye van, egyenrangú van. Ezért nagyon jó, hogy egy nagyon jelentős, bár nem a zenitjén lévő magyar művészeti ágról van itt szó, az ötvös művészetről, fémművességről, amelyik a művészet történetében mindig szerves része volt az épületnek, kívül és belül, szerves része volt a butorok világának, az étkezés világának, és hát legfőképpen a szakrális művészeteknek, ahol a liturgia tárgyai, hát először csak a katolicizmusban, de a protestantizmusban is jelen vannak természetesen. A kiállítás azért érdekes, mert olyan problémákat vet fel, amilyen problémákkal semmilyen mértékben az élő kommunikáció nem foglalkozik, a televízióban, a rádióban nincs róla szó, kiállítás is nagyon kevés van, hiszen a felhasznált anyagok rendkívül drágák. Ezüst, arany és bronz tárgyakat, öntvényeket és domborításokat nem nagyon tud valaki saját rezsibe készíteni, ehhez megrendelő kell. A kiállítás első fele inkább művészettörténetetekintés volt, a második fele délután a kortárs dolgokkal foglalkozik, és ott föl fognak merülni azok a szervezési és beruházási és kommunikációs problémák, amiket én csak itt érinteni tudok ebben a rövid kis beszélgetésben, mert egy olyan, ennek a fantasztikus kézműves mesterségnek a múltja mutatja, hogy ennek jövőjének is kellene lenni, és nagy valószínűséggel a kortárs építészetben, mondjuk ez esetben a magyar építészetben a fémnek sokkal határozottabban kellene megjelenni, mint eddig. A fémről azt hiszik, hogy hideg anyag, nem, a hideg anyag a márvány és a kő. A fém egy nagyon meleg anyag, meg kellene jelenni az enteriőrökbe. Itt majd nyilván lesz arról szó, hogy például az iparművészek képzésében megvan-e a helye ma ennek a, mondjuk a momén éppen az oktatásban megvan-e a helye. Örülök, hogy ezek fel fognak merülni, nem kritikaként, hanem szükségletként kell felmerülni, én magam is fogok vigyázni, hogy ez így legyen, és magának a konferenciának kellene, hogy az a kicsengése legyen, hogy a Magyar Művészeti Akadémia, mint ahogy az irodalomnak és más művészeti ágaknak támogatója és szponzora is, az ötvösséget is tekintse úgy, mint egy élő és a jövő számára is nagyon fontos művészeti területnek. Köztudott, hogy az ötvösség már anyaghasználatát illetőleg is egy igen drága műfaj. Hogy létezik, hogy a 20.-21. században mégis vannak, akik ezzel tudnak foglalkozni kortársaink közül Magyarországon? Ön hogy látja ezt? A mai nap, tehát a 21. század úgy gondoltuk, hogy fantasztikus lehetőségeket fog teremteni az ötvös művészet számára, de ma azért jöttünk össze, hogy arról beszéljünk, hogy sajnos még mindig nem indult el az a fajta fejlődési lehetőség, amit az ötvös művészet és az ötvösség megérdemelne. És valószínű ennek egyik oka, hogy az oktatásban nagyon nehéz egy ilyen szakmát integrálni, hiszen az oktatás az egy, ugye a mai világban ugyanúgy anyagi kérdés, és ezt a kérdést, ezt nagyon nehéz megoldani, hiszen nagyon szűken méretnek ezek az anyagi lehetőségek. Mi a Budapesti Kommunikációs Főiskolán 5 évvel ezelőtt elkezdtünk egy olyan fajta képzést, ami iparművészeti szakmákra, és sajnos ezen belül még az ötvösségre nem, de több olyan szakmára is irányul, ezen belül a belsőépítészetre, hiszen én belsőépítészként ennek a szaknak vagyok a szakvezetője, ami arra irányult, hogy mi megpróbáltuk olyan módon Magyarországon meghonosítani újra a nagy klasszikus egyetemek után az iparművészeti ágakat, ami magánerőből a hallgatók és az iskola, gazdasági lehetőségeit tekintve újra helyzetbe hozhatja ezeket a szakmákat. És én úgy gondolom, hogy nagyon fontos lenne, hogy az ötvös szakma is megtalálja ezt a helyet, és pontosan azért, mert nagyon anyagigényes, nagyon sok műhely háttér kell, rengeteg gép, berendezés, egyéb dolog. Emiatt ugye az ötvös szakmának az újra megtelepedése ilyen ágazatokban nagyon nehéz, és ami csak tőlünk telik, mint tervezők és mint társtervezők, ugye az ötvös szakma, mi mindent megteszünk annak érdekében, hogy ez egyszer végre megvalósuljon Magyarországon, és ismét helyére kerüljenek ezek a szakmák.
és ezen belül az ötvös művészet. Én úgy látom, hogy egy spirituális változáson ment át a világ. Ez azt jelenti, hogy ugye a gondolatoknak kell egy materializálódásának megtörténnie. Minden alkotó, minden mű így születik. És egyszerűen miután megváltozott a világ, és a gondolataink is megváltoztak, ezért egyszerűen nem tudunk kötődni a feladatoknál ahhoz a speciális művészeti ághoz, amit például az ötvös művészet jelent. És ezért, amikor egy építész, meg egy belső építész, meg egyáltalán egy megrendelő elkezd egy témával foglalkozni, egyszerűen nem kúszik be az agyamba az, hogy hogy tudnék én alkalmazni egy ötvös művészt. De ez általában a modern épületeknél igaz ez, tehát a nagyon mai épületeknél, mert azok más sugároznak ki. Egy régi épület rekonstrukciója elképzelhetetlen egy ötvös művész nélkül, mert hiszen bevonza azt a gondolatot, amit akkor az a időszak, az a korszak magából kisugárzott. Én szerintem ez a lényeges kérdés, hogy a tervezőépítész a korához mértó épületekben hogy tudja felhasználni az adott ötvös művész egyedi művészetét. Mindig nagyon nehéz egy régi térben egy új dolgot megvalósítani. Meg kell, hogy mondjam, számtalanszor előfordult a munkásságomban, azokban a munkákban, amikor rekonstrukciós munkát végeztünk, akár a Nemzeti Uránia Filmszínház, vagy bármelyik mást mondanék. És mindig a hely szelleme adja meg nekem azt az utat, hogy mit válasszak. Hogy egy régi térbe egy vadonatúj modernet tegyek be, vagy annak a kornak a szellemnek megfelelő struktúrát építsem ki, és ehhez megfelelő művészt válasszak. Ez mindig feladattól függ. Az Urániába például oda nem lehetett modern dolgot berakni, mert az elavult volna rögtön egy éven, két éven belül. Ez egy érzés. Én azt hiszem, hogy ez az alkotásnak az a specialitása és öntörvényűsége, amely jellemez minden művészt, és annak a sikerességét, vagy a sikertelenségét. Püspök úr szavaiból az derül ki, hogy az ötvösök akkor, mintha háttérbe szorultak volna. Holott ennek az eszköznek eredetileg ugye az arany, ezüst, későbbiekben a réz és ehhez tartozó fémanyagok igen jelentős anyaghasználatot biztosítottak. Én úgy gondolom, hogy mindezek modernizálása mellett egy fontos szerep lenne, ha megragadom az alkalmat megkérdezni erről, az ezzel kapcsolatos műveltségnek az elterjesztését, hogy tudnilik, mit is jelentenek a liturgikus tárgyak. Ezzel hogy áll most az ötvös művészek alkotó közege? Ön találkozik kortárs művészekkel, gondolom. Én azt hiszem, hogy ezt elsősorban azért azok az emberek határozzák meg, akik megrendelik a liturgikus tárgyakat. Látszólag tényleg háttérbe szorult az ezüstnek, az aranynak a használata, ennek anyagi okai is vannak, lehetnek. Annak ellenére, hogy bizonyos mértékben háttérbe szorult, azt gondolom, hogy az a fajta vallásos érzés, hogy az oltári szentség a legbecsesebb dolgok közé tartozik, mégis arra ösztönzi azokat, akik a művészeteket pártfogolják, hogy többnyire fémből készüljenek ezek a tárgyak. Én úgy gondolom, hogy nagyobb változatosság keletkezett, mert ötvös tárgyak készítésére továbbra is nagyon komoly lehetőség van az oltár felszerelésével kapcsolatban, hiszen az oltárnak a sztípesze is díszíthető ötvös munkával, az oltár menzájának a széle is díszíthető, nincs semmi akadály, hogy ezt valaki megtegye, és a gyertyatartók, vagy az oltárfeszület, ezek mind lehetnek, mind a mai napig rangos ötvös munkák, és én azt hiszem, hogy ha valaki kellő anyagi alapot tud teremteni ezekhez a dolgokhoz, akkor az ötvös művészet nem fog visszaszorulni. Az ötvös művészetnek van egy nagyon nagy előnye, hogy főként, ha ezüstből készült, vagy esetleg csak részből készült egy tárgy, de bearanyozták, vagy beezüstözték, egy nagyon ünnepélyes hangulatot kelt, és én azt hiszem, hogy ezért
ahol megtehetik, különböző módon, különböző tárgyak esetében ragaszkodni fognak hozzá.